Ich bin jetzt seit einigen Wochen, vielleicht seit einigen Monaten, 4-5 Monate als Vorsitzender der Matra ernannt. Mátra igazgatósági elnökévé néhány hónapja neveztek engem. Und da ist mir durchaus bewusst, dass ein Tag wie heute, ein Projekt einzuweihen oder zu eröffnen, das wir heute begehen, dass das etwas, auch für mich dann etwas Einmaliges ist. Azt hiszem, hogy meg kell mondanom, hogy számomra is egy nagyon rendkívül és egyszeri alkalom az, hogy egy ilyen nagy projektet megnyithatunk. Denn wir blicken hier zurück auf eine lange Geschichte. Most, ha visszatekintünk, nagyon hosszú történet ez. Denn die ersten Grabungen oder beziehungsweise Förderaktivitäten sind ja nun mehr als 45 Jahre her. Durván 45 éve lassan, hogy egyáltalán az első kapavágás ezen a területen megtörtént. Also in einem anderen Bereich der sozusagen Vichontamine. Aber wir haben ja auch mit diesem Projekt jetzt die Zukunft eingeläutet. Ugye annak idején a keleti egyest nyitottuk meg, de ezzel a jövőt nyitjuk meg. Prognosen sagen, dass wir ja noch mindestens mal diese 45 Jahre weiter. És ahogy a prognózisok, az előjelzések mutatják, hát ez a 40-45 év még legalább előttünk áll, arra felé haladva. Insofern sage ich, ist es sozusagen auch für das Leben eines Vorsitzenden deutlich mehr. Es ist ein viel längerer Zeitraum, als man wirklich hier Vorsitzender sein kann. Azt hiszem, hogy ez az elmúlt időszak és a következő időszak, amiről beszélünk, sokkal hosszabb, mint amit egyáltalán így az ember tud képzelni. So ein Projekt ist mit viel Vorarbeit begleitet. Nagyon sok előzménye van ennek, sok előzetes munkavégzés kellett ahhoz, hogy ezt megüthessük. Vor allen Dingen mussten auch weise Entscheidungen in der Vergangenheit getroffen werden, damit so ein Tag wie heute erst möglich ist. Főleg az, hogy igen bölcs döntéseket kellett hozni már az elmúlt időszakokban, ahhoz, hogy a mai nap elérkezhessen. Ich möchte deshalb an dieser Stelle auch das Wort dann Herrn Derkasch übergeben, der als Vertreter sozusagen meiner Position bei der Matra als auch sozusagen der Vorsitzende des Tagebaubereiches. Szeretném most átadni a szót Derkasch úrnak, aki pozíciójában az én helyettesem is, de szakmailag a kompetens személy. Unmittelbar und stark in diesem Projekt involviert ist, und auch noch mehr Details kennt. És nagyon erősen benne van, érintett is ebben a projektben, szakmai tekintetben is. Gleichzeitig Herr Walaschka, auch ein Dank an Sie, denn és szeretném Walaschka úrnak is a köszönetemet kifejezni külön. Wenn ich über die lange Zeit rede, dann haben Sie einfach auch eine lange Zeit diesen Tagebau hier. Hát én is ugye, ha sokat beszéltem is eddig, nagyon sokat dolgozott itt már a Mátrában, ezen a projekten, egyáltalán az egész életében. Die ersten Überlegungen zum Ausbau Ost 3 und auch die Realisierung und Entscheidung dazu begleitet. Amelyik ugye annak idején is már elkezdték, és akkor most a keleti 3 folytatásával fejeződik be, önálló, de veszi kezdetét mi nálunk az egész tevékenység. Kérem a kollégákat, hogy Köszönöm szépen, Lüsper úr, és folytatva a gondolatokat, a Lüsper úr említette, hogy ahhoz, hogy ez a mai naphoz elérkezzünk, bölcs döntések meghozatala volt szükséges. Engedjék meg, hogy ezúton és itt fejezzem ki köszönetemet a társaság tulajdonosainak, a társaság felügyelőbizottságának, hogy a menedzsmentet támogatva meghozta azokat a döntéseket, amelyek lehetővé tették, hogy itt a mai napon egy új bányát nyissunk, és ismételten elkezdjük a termelést a volt keleti bányában. Az előkészítések valóban hosszú időt vettek igénybe, a terveket engedélyeztetési folyamat követte, az engedélyeztetési folyamatok lezárását követően pedig elkészültek azok a beruházási tervek, azok a beruházási gondolatok, amelyeknek a megvalósítása szükséges volt ahhoz, hogy ebben az évben, itt szeptemberben meg tudjuk kezdeni a munkát. Hadd említsem meg
a Tarnóca-pataknak az áthelyezését, amelyet 2013. augusztusában kezdtünk. Építettünk 4 darab műtárgyat, kiépítettük a villamosenergia ellátást, a középfeszültségét, illetve a kisfeszültségi villamosenergia ellátást, és ebben az évben elkezdtük a úgynevezett 10-es gépláncnak az építését. Ez gyakorlatilag az itt letermelt meddő anyagnak a déli bányába való szállítását teszi lehetővé. Összességében mintegy 10 km hosszúságú szalagpálya épült meg. A mögöttem álló kotrógépet felújítottuk, üzembiztonsággá tettük annak érdekében, hogy a következő években el tudja végezni a feladatát. A bányászati területen mindig hosszú távon kell gondolkodni, hiszen egy döntés meghozatala után évek múlva tudunk oda eljutni, hogy annak a gyümölcsét is élvezni tudjuk. Így van ez most is. Ma 2015-ben elkezdtük a meddőletakarítást azzal számolva, hogy 2018-ban ebből a bányából az első tonna szenet is ki tudjuk termelni. Utána mintegy 2-3 évig a két bányának együttes működését tervezzük, és az évtized végére pedig Visonta térségében a termelés súlypontja teljes mértékben átkerül a keleti bányába. Hadd fejezzem ki a köszönetemet a környező községek önkormányzatainak, polgármestereinek. Amikor 8-10 évvel ezelőtt megkerestük őket ezzel a gondolattal, konstruktívan álltak hozzá, megértették azt, hogy bár átalakításokat végzünk a természetben, de magunk után rendet hagyunk, tájrendezzük a területeket, és minden önkormányzattal sikerül egy konstruktív és korrekt kapcsolatot kialakítani. Természetesen nem csak kérünk, hanem ha tudunk, adunk is, adunk munkahelyeket, igyekszünk biztosítani a környékbeli embereknek a boldogulását, úgy, hogy részben nálunk dolgoznak, úgy, hogy beszállítóknál dolgoznak, és tulajdonképpen a környéknek egy meghatározó gazdasági szereplői kívánunk továbbra is lenni. Én kívánom azt, hogy 2018-ban valóban terv szerint ki tudjon jönni ebből a bányából az első tonna szén, és ez a bánya hosszú ideig tudja szolgálni a magyar gazdaságot, hozzásegítve ahhoz, hogy hazai alapanyagra támaszkodva jó áron, megbízhatóan villamosenergiát tudjunk termelni még hosszú évtizedeken keresztül itt a Mátra lábánál. Részemről először ezért köszönet nyilván a tulajdonosoknak, akik engedték, hogy dolgozzunk, és a kollégáimnak azért, hogy megcsinálták ezt. Tulajdonképpen azzal, hogy megnyílik a bányában, a keleti 3-as bányában a termelés, véget ér a mi kis kalandunk a déli bányába, ez a 20 éves kis kaland, amire azért fordultunk vissza a déli bánya irányába, hogy az ott lévő ásványvagyon ne vesszen el. Számomra személyesen is nagyon nagy dolog ez a mai nap, mert az elmúlt évek munkái során 2 olyan gyerek volt, akit én dédelgettem, az egyik ugye ez a keleti 3-as bánya, a másik pedig a fotovoltaikus erőmű, és hát mind a 2 üzembe fog állni, vagy üzembe áll, amíg mielőtt elmegyek nyugdíjba. Úgyhogy ez egy ragyogó dolog, egy ragyogó lehetőség nekem. Ez egy fantasztikus nap. Nem csak azért, mert a tegnapi eső után egy ilyen csodálatos időbe ünnepelhetünk, hanem el se tudják képzelni, hogy milyen fantasztikus dolog az, hogy tényleg az elkövetkezendő 40-45 évben ez a bánya tudja biztosítani itt az erőmű tüzelőanyag ellátását. Persze félre ne értsék, nem vagyunk demagógok. Hát mondhatná most bárki, hogy a dekarbonizálódó Európában mit akar a Mátra a szénnel,
De egy olyan új egység létesítésén is dolgozunk, amely már a szén-dioxidtól is megtisztítja a kibocsátott füstgázt, amely szén-dioxid majd tovább hasznosul a nemzetgazdaságban a villamos energiával együtt. Tehát tényleg egy olyan objektum nyílik most meg, ami az elkövetkezendő 40-45 évben biztosítja hitem szerint az önök és a gyermekeik jólétét is, vagy egy kicsit hozzájárul ehhez a jóléthez, de mindenképpen egy stabil alapköve lesz a magyar energiagazdaságnak Paks mellett. Még egyszer köszönöm, hogy eljöttek, köszönöm a kollégáimnak a munkát, és hát nagyon-nagyon sok sikert ehhez a létesítményhez, és nagyon-nagyon sok sikert az elkövetkezendő évekre.